Szarvasgombás luxus girosz 4800-ért? Ellátogattam az ország egyik leghypoltabb giroszozójába, Újpestre. Nagyon baráti a hely, kedves kis csapat dolgozik itt, de amíg ezeket a vágóképeket felvettem, olyan éhes lettem a gyönyörű látványtól, hogy kezdjük is az evést. Újpesten vagyok a giroszomnál, és a tálak mérhetően hosszúak. Saját limonádéik is vannak. Kezdjük a borjú girosszal. Uraknyom, ez borjú, kőkeményen. Olyan szinten elállt a szavam a mámoros görög világtól, hogy egyszerűen csak táplálkozni tudtam. Úristen, nagyon jó. Ez sajt. Pontosabban sajtos répasaláta. Azt a mindenit. Borjú girosz, ez csak csütörtökönként van. Tzatziki. Nagyon jó. Nézzük először lime, menta. Nagyon finom. De érdekes a menta. Megkóstoltam egy normál görög giroszpitát is. Jaj, de jó. Nagyon-nagyon finom. Bevallhatjuk azért, hogy a görög az jobb, mint a török. Sajnálom, hogy megbántok ezzel, de... Az úgynevezett sima girosztál annyira jó. Ha nem sikerül elcsípnod a csütörtököt és lemaradsz a borjúról, és a havi speciál se érdekel, az alap girosztál is olyan finom, hogy azért megéri eljönni ide. Minden tálhoz alapból jár fetakrém, füstölt sajtos répasaláta és tzatziki. Ez a sajtos cucc a legjobb. Mangós limonádé. Ez is jó. Bodzás. Ez is finom. Epres. Én azt mondom, hogy a mangós a legjobb. Lássuk a februári speciált szarvasgombás girosz. Hát ilyet még nem hallottam soha életemben. Ez az. Ez a szarvasgombás. Azt a rendesen gazdag cukini. Ez csak februárban kapható, úgyhogy gyorsan. Ez nagyon jó. Nagyon-nagyon frissek a zöldségek, jó a hús. Ez eddig az egyik legjobb gyrosz, amit Budapesten ettem. Zero narancs. Ugyanolyan finom, de nincs benne cukor. Írd meg kommentben, hogy melyik gyroszra hívhatlak meg. Ha kell 2 gyrosztál, megveszem, ha kell 3 gyrosztál, azt is megveszem, és még mindig marad pénzem. Nehéz abba hagyni, pedig már nagyon tál vagyok.